Namaskar. When I was informed that being invited to address you all in the Dharmagate Buddhist University on Buddha Purnima, I was really happy. I've just arrived in Budapest, and I frankly had no idea at all that there would be a well-established institutional structure teaching Buddhism. Yes, of course, teaching Buddhism here. Tehát amikor Magyarországra érkeztem, nemrég érkeztem Magyarországra, tehát új nagykövet, akkor nem nagy meglepetéssel tapasztalta, hogy a Buddha Purnima, tehát a Buddhának a megvilágosodás napjára meghívás érkezett egy olyan általa nem ismert intézménytől, mint ugye a Tankafolya Buddhista Egyház és Főiskola. For that reason, I'm very grateful to the director and the founders of the university to invite me. I also acknowledge the presence of the ambassador of Japan here. És ebben ezért én nagyon örülök, hogy meghívást kaphattam az egyház vezetőjétől, valamint a főiskola vezetőjétől, valamint nagyon örülök annak is, hogy Japán nagykövetével is itt találkozhatok először. And of course all of you who have turned up along with me to celebrate Buddha Jayanti or Buddha Purnima, as we call it under different names. És így természetesen, hogy veletek is, mint vendégekkel találkozhatok, akikkel együtt ünnepelhetjük a Buddha Jayanti, tehát a Buddha születését, vagy a Buddha Purnima, hogy ez a teli voltat a Purnima jelenti, együtt ünnepelhetjük. Of course, as an ambassador, it's very proud to say that Buddhism as a religion started from India, but Buddhism belongs to the world. Hát mint India nagykövetője és mint indiai azt mondhatom, hogy nagyon büszkeséggel tölt el, hogy a buddhizmus Indiából ered, de hát mégiscsak azt kell mondanom, hogy ettől függetlenül a buddhizmus mindenkié, az egész világé. And that's simply because I think Buddhism has that humanism, that empathy, that love of humanity, that all of us, irrespective of whether we are Buddhists or not, we recognize and appreciate. És mindez azért, mert a buddhizmusnak ugye univerzális erényei vannak, mint például az együttérzés vagy a szeretet, amely minden emberre vonatkozik. Buddhism also believes in two very important concepts, which we in Hinduism also believe. One is the concept of reincarnation. Tehát a buddhizmus az osztozik a hinduizmusban két nagyon fontos elvben, az egyik az a reinkarnáció elve. With reincarnation, I think Lord Buddha wanted to tell us, you got to continue being a good human throughout your many incarnations. Your responsibility doesn't just end with one birth, but you have to continue doing good for all your births in your cycle. És a Buddha a tanításában hangsúlyozta azt, hogy jónak lenni, vagy emberi lényként jónak lenni, az nem elég egy életen át. Tehát, hogy nekünk felelősségünk van, hogy életeken át is jó emberi lények legyünk. The other important concept that I very much like is the concept of karuna, what we call as empathy, or love and understanding of the pain and suffering of others. És a másik elv, nagyon fontos elv pedig a karuna, az az együttérzés, ami azt jelenti, hogy mi együttérzünk mások szenvedésével. And this karuna is what is necessary in today's world. I'm sure you all would agree with me. És azt hiszem, ezzel mind egyetértünk, hogy a karuna, az együttérzés az mai világban egy nagyon fontos tényező. And that is why Buddhism is such the principles of Buddhism become so important in this world today, where increasingly we see not only people, but nations becoming self-centered, becoming individualistic, whereas true happiness and true prosperity of the universe and the planet lies in us understanding each other. Therefore the concept of karuna, therefore the concept of humanism. És így ez a fajta humanizmus, vagy a karunának az elve, az együttérzés elve azért is különösen fontos, hiszen a mai világban az, hogy az emberek szálódnak, valamint így a nemzetek is egymás ellen fordulnak. Hát ma aztán kifejezetten fontos, hogy
kapcsolódjunk egymáshoz az együttérzés jegyében. Another very interesting aspect that I like of Buddhism is it says the purpose of life is happiness. You know, many religions talk about the need to sacrifice, need to atone, need to repent. But Buddhism has this fascinating way of saying that when we practice this religion, when we live our lives, the very purpose is happiness. And that's something I myself agree and believe in. És a másik dolog, amit én személy szerint nagyon szeretek a buddhizmusban, hogy a buddhista tanítások szerint az élet értelme az a boldogság. Ugye nagyon sok olyan vallással találkozunk, ahol fontos tényező az, hogy önfeláldozás, vagy valamilyen szenvedésen keresztül eljutni valahova, míg a buddhizmus, és ez mondom, ez a személyes véleményem, hogy akár a hétköznapi életen belül is a boldogság az egy kifejezett cél. And I come from a state in India called Orissa. I don't know if many of you know of it, but it's on the Bay of Bengal on the eastern side of the country, which has a very strong association with Buddhism through a famous emperor called Ashoka. You might have read about Ashoka. It was in Kalinga, the ancient state of Orissa, that this king who wanted to conquer the world converted from Chanda Ashoka, which is the Ashoka who wanted to conquer, to Dharma Ashoka, the Ashoka who wanted to. És én magam részéről azért is erőteljes kapcsolódás érzem a buddhizmus felé, hiszen én Indiának a keleti államából, Orisszából, ugye a Bengál-öböl közkapcsolódó államból származom, és ugye Orissa híres volt arról, hogy ott élt Ashoka király, ugye a második században, és ő volt Chanda Ashoka, aki le akarta igázni a világot, és Dharma Ashokává vált, akinek pedig a legfontosabb a szeretet lett. Tehát ezért is egy különösen fontos számomra. Therefore you can understand why India, including the father of the country, Mahatma Gandhi, could find it so easy to adopt this concept of ahimsa, non-violence. And when you see this in your upbringing as a child or in your society, that you grow up with, that ahimsa or non-violence can be a very powerful tool to bring about change, you feel motivated to do that. And that's how I think this concept of ahimsa, which we in India embraced in our fight for independence through the father of the nation, in some ways has a Buddhist element in it, perhaps. És talán ennek is köszönhető, hogy India adta a világnak Gandhit, aki egyébként az indiai függetlenségnek a kivívója volt, és úgy is hívják, hogy India atya, és hogy az egész küzdelme, vagy a függetlenség kivívása mögött pedig az a vagy ugye az az elv állt, amit ahimszának nevezünk, ugye a nem ártásnak az elve, úgyhogy talán így is kapcsolódik a buddhizmushoz. And finally, I think I'll leave you with this thought that in today's world, which is so interdependent, and therefore generates so many global problems which affect all of us, although they may start somewhere, they end up affecting all of us, be it the issue of environment, or be it the issue of climate change, be it the issue of public health, or even individual security. It becomes increasingly important for all of us to understand and embrace ahimsa, which means non-violence, and humanity, so that collectively the world can solve these problems which we confront. És ugye ez lenne az utolsó gondolatom, hogy mi mindannyian összekapcsoltak vagyunk, tehát kölcsönös függésben vagyunk egymástól, és ezért is annyira fontos, hogy abban a világban, ahol a globális felmelegedés, vagy ahol az egészségügyi problémák, vagy pedig ugye az egyéni krízis helyzeteknek a világában, mennyire fontos az, hogy mi emberségesek legyünk, és hogy az együttérzés jegyében tudjunk működni, azért, hogy ez a világ ez jobbá váljon. So with that, once again, thank you all, and let us all celebrate today Buddha Purnima with the same philosophies that Buddha wanted all of us to learn and hopefully contribute to a better world in the future.
És akkor ezzel a gondolattal köszönöm meg a figyelmeteket, és hogy ünnepeljük együtt a Buddha Purnimát, tehát a Buddhának a megvilágosodásának az ünnepét, hogy az általa adott tanítások is hozzájáruljanak ahhoz, hogy egy jobb világban élhessünk. Köszönöm mindenkinek!